Most jöttél a Babaszitától? Azt hittem. Kurva meg itt van mögöttre a rendőről, és itt tud elmenni. Az szép volt. Minden oké? Meg vagy? Beragadtak a keresztülre, és én is beragadtam. Úgy néztem, hogy ők beszélgetnek, menjen megkérdezem őket is. Hívjak mentőt? Nem vagy hívva. Tudsz hívni segítséget? Szia, jól vagy? Szép lendület volt. Minden oké? Láttad? Pont elhitem az, hogy ott Itt voltam, konkrétan a rendőrautó mellett álltam egy méterre. én néztem, hogy láttam, hogy jön majd. Még az volt a mázom, hogy benéztem jobbra, mondom, hogy tudom, hogy már vált. Ő igen, ő azt mondta, hogy jó van. Benéztem jobbra, tudom, hogy vált a lámpa, jön-e valami, jött. Nem nézek be, akkor az én vagyok, aki rendőrautó közé beszorul meg másik közé. Ilyen közel van a halál néha, igen.